őszinte leszek. Most megyek hazafele ebből a munkából, ahol pakolgattunk meg mindenféle ilyenek. Jó volt, mert tényleg jó volt a társaság, jól éreztem magam. A kezemet se tettem nagyon tönkre, hála önnek kaptunk kesztyűt meg ilyenek. Bár a beígért szállás az nincsen, ezért most autókázhatok, és majd valószínűleg napi 20 fontot fogok elautókázni, aminek annyira nem örülök, de tehát most ez van. De nem is ez, amit most inkább foglalkoztat, hanem olyan... Talán most kezdett utolérni, nem is a honvágy, hanem ez a fajta kiszakadottság, hogy az ember ki van szakadva abból a környezetből, abból a szeretetből, abból a gondoskodásból, hogy a gyengétség az otthon őt körülveszi, és akkor most így egy picit ilyen gyomor van, nem jó, olyan, mintha kiüresedett volna az életem, hogy ilyen nagy szavakat használjak. Persze ez valószínűleg túlzás, mert csak a pillanatnyi lelkiállapotom hatványozottan felnöveli így ezeket az érzéseket, de akkor is tényleg, ha most azt hiszik, hogy az eddig ingergazdag életem most így felcsérülődött egy munkás életre, ez sem rossz, mert tényleg nagyszerű emberek mellett nagyszerű dolgokat tanulok meg hihetetlen más élmények ezek, és azt mondom, hogy ezekről is gazdagodom, de mégis valahogy úgy, na nincsen most az a fajta csapatás. Jó, türelemmel kell lenni, meg valószínűleg majd lesz jó, meg nagyon jó is, hogy megvalósítom az álmaimat, és van egyébként egy hihetetlen új projektötletem, egy új színdarabötlet, és ezt majd itt kell megcsinálnom Londonban, ezt már tudom, és ez nagyon-nagyon nagy túl lesz. De egyelőre még nem ez van, hanem egyelőre még a munkás élet, és elképzelem a elkövetkezendő 3 hetet, hogy mindenkor a reggel 5 órakor elindulok, és este 3-10-kor elindulok haza. Szóval keményem, szurkoljon nekem a világ, hogy bírni fogom. Majd egy kis szeretet kellene, annyira jó lenni most egy ölelés. Sose gondoltam volna, de persze, mert szoktam gondolkodni szélségességeket, mert gondoltam már erre, hogy egyszer majd lesz olyan, amikor ölelés mennyire fog hiányozni, és itt nagyon hiányozni egy jó kis ölelés, egy kis hajcirógatás, puszilgatás, egy kis szeretet. De most hazamegyek a horkolós bátyámhoz, akit szeretek, imádok, de hát azért mégsem az a gyengétség, meg az a fajta szeretet. Őt is csak horkolásában fogok hallgatni, aztán reggel 5-kor, fél 5-kor kell. Mindegy. A mission az mission.